Az integritási hatóság felállítását nevezte meg a legbonyolultabb feltételnek az Európai Unióval kötött megállapodás 17 pontja közül Navracsics Tibor, aki a Start című műsorunk vendége volt. A hatóság feladata az uniós pénzekből megvalósuló projektek ellenőrzése lesz. Az uniós tárgyalásokat magyar részről irányító miniszter szerint ebben az esetben is csak az okozza a nehézséget, hogy egy merőben új testület létrehozásáról van szó, amelynek minden részletét ki kell dolgozni, hogy valóban függetlenül működhessen. A kormány 17 pontos vállalást tett a visszatartott uniós pénzek, konkrétan 3000 milliárd forint beérkezése érdekében. Azt a célt tűztem ki magam elé, hogy év végéig megkössük azokat a megállapodásokat, amik lehetővé teszik, hogy a számlákat elküldjük, vagyis a már teljesült projektekről, programokról elküldjük Brüsszelbe, aminek következtében, hogyha megindulnak a pénzek, akkor tulajdonképpen tudjuk cserélni a költségvetési pénzt uniós pénzre. Ez onnantól kezdve Brüsszeltől függ, hogy mennyire gyorsan jönnek meg a pénzek. De akkor ez 2023, hogyha jól értjük. 2023 eleje lehet. Attól függ, mikor írjuk alá a megállapodást, hogyha ezt jövő héten aláírhatnánk, akkor valószínűleg 22-ben megtörténne, de hogyha év végéig írjuk alá, akkor értelemszerűen ez 23 elejére is átmehet. Igen. Szóval ami ugye eddig kiderült, hogy az Olaf vizsgálatait minden fronton támogatni fogjuk, hogy szigorúbb összeférhetetlenségi szabályok lesznek a közfeladatot ellátó közérdekű alapítványok vagyonkezelésénél. Mondjuk ez csak annyit jelent, mert ez, hogyha a második mondatot is az ember elolvassa, hogy a kuratóriumi tagoknak jelezniük kell, hogy olyan ügyek kerülnek eléjük, ahol baráti vagy politikai szimpátiáik befolyásolhatják, és ezekben nem vehetnek részt. Uh-huh. Szóval azért ez most így... már csak ilyen ügyek vannak, úgyhogy érdekes ülések lesznek ezek. És ugye ez a bizonyos integritási hatóság, ahol minden azon múlik, hogy ki lesz az elnök, hogy alakul a személyzet, ahogy Navracsics Tibor fogalmazott, és hogy hogy végzi a dolgát. Erről bármit tudunk. Ugye jelenleg még egyikünk sem olvasta ezt a törvénymódosítót, mert mi kezdtük ezt a műsort, addig nem volt még fönt a parlament honlapján, de ez lesz a kulcs? Vajon? Hát nyilván az lesz a kulcs, hogy mi lesz a jogszabályban, igen. Tehát ugye eddig csak az ígérgetés folyt minden fronton, és az Európai Unió azt várja, hogy valóban milyen cselekvés lesz. Most értem, hogy van egy ilyen átláthatósági hatóság, de hogy az konkrétan hogyan fog működni, az akkor derül ki, hogyha az jogszabályban is le lesz fektetve. De hogyha megnézzük azt, hogy az Unió egyébként egyik oldalra oda tesszük a magyar kormány kommunikációját, vagy a miniszter úrnak a kommunikációt is mellé teszik, az Európai Uniót, ott elég nagy különbség látszik. Tehát egyfelől van ez az Európai Uniós ügyészséghez való csatlakozás, amit megpróbálunk mindenféle módon kikerülni, mindenféle trükkökkel, de úgy tűnik, hogy ezt nem engedi el, tehát mint a foxi a lábtörlővel, tehát nem engedi nagyon az Unió. A másik pedig ugye a fejlesztési alapoknál, ami itt már van ez a 3000 milliárd, vagy mennyi, aminél ugye már problémák van, és ott meg valami 5300, talán ezt jobban tudod, ahol meg ugye a bírói függetlenséggel kapcsolatos aggályaikat fejezik ki. Nekem kicsit úgy tűnik, lehet, hogy aztán túl optimista vagyok, de nekem kicsit úgy tűnik, hogy megérezte az ízét az Unió annak, amikor végre valahogy tudhatni az Orbán kormányra, és egyiket ugyanazokat kérje, amit korábban is, tehát ezek az aggája eddig is megvoltak. Lehet, hogy a következő az, hogy a CEU költözön vissza Budapest, nem tudom, de én azt érzem, hogy egyre inkább többet. Jó, oké, világos, hát megpróbáltam. A hajó már a legkevésbé valószínű, de hogy meg ő se akarna, de szóval, hogy azt akartam csak mondani a dologval, hogy szerintem nem olyan rózsás a helyzet, mint ahogyan a Navracsics úr mondja. Szerintem meg egyetlen, vagy én azt gondolom, de lehet, hogy ez most az én provokatív elképzelésem ebben a műsorban, hogy szerintem egyetlen szúrópont van, az pedig a vétójognak az elvétele, ugye a kultúrát konszenzus, ahogy a igazságügyminiszter asszony mondta, kultúrát konszenzus kezelés vagy keresés érdekében, szerintem ez van a háttérben. Ezt kell, hogy elengedje Magyarország, és ez ettől fog minden függni, addig meg eljárják a pávatáncokat. Most egyébként ahhoz képest, hogy ilyen borzasztó kompromisszumkeresésben van a magyar kormány, azért ugye már a folyamatban lévő ügyekre titkosították azt, hogy mondjuk a járványkezelésben milyen intézkedéseket hoztak, így hirtelen tényleg egy nagy társadalmi átfogó egyeztetést követően gyakorlatilag szerdáról csütörtökre. Tehát szerintem itt ez a fő téma, ez a szúrópont, a vétójog. Én azt gondolom. Ez így a nyilvánosságban nincs összekötve. Ezt most én úgy gondolom, hogy én tárgyalás technikailag, vagy így politikailag gondolom azt. Igen, hogy az Európai Unió azt gondolja, hogy nem kell neki valaki, aki folyamatosan ledobja a vasmacskát, és még tudnék sokkal érzékletesebb hasonlatokat mondani, hogy miket csinál egy úri társaságban, és azt mondják, hogy akkor fog megnyílni a buksa, ha ezt elengedik. Jó, de hogyha... Nyilván nem. Ez azért...
ez nem biztos, hogy egy jó precedens, mert akkor ez azt jelenti, hogy akkor maradhatsz a klub tagja, játsszál ott a sarokban. De attól még nem kényszeríti rá arra, hogy változtasson. De érdekes szerinted az Európai Uniónak, hogy most gyakorlatilag, amikor egységet kéne sugározni, pont amikor valóban gazdasági háborúban áll mondjuk egy nagy hatalommal, akkor éppen még az egyik rakoncátlankodó tagjával kelljen még külön utakat járnia? Ugye igazad van, bocsánat, csak egy gondolat, teljesen igazad van, de és egészen biztos, hogy az nagyon zavarja az Uniót, ahogy szúrópontként nevezted, de ahhoz egy előfeltevésen kéne teljesülni, hogy az Unió azt mondja, hogy odaadja a pénzt, ha te nem fogsz a jövőben vétóskodni, hogy elhiggye az Orbánnak, hogy azt fogja csinálni, amit mond. De meg kell csak szavazni. Ezt akarom csak pont mondani, hogy szerintem az Európai Unió, és látszik is a parlamenten keresztül és máshol is, hogy vannak rá eszközeik, meg terveik, hogy hogyan lehetne megvonni ezt a vétójogot, és szerintem át fogják ütni függetlenül attól, hogy az Orbán egyébként mit csinál. Tehát én fontosnak tartom ugyan, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy tetszik is nekik egy kicsit. Hát azzal értek egyet, amit mondasz olyan szempontból, hogy nem csak, hogy tetszik, tehát ugye most van egy olyan helyzet, amihez kapcsolódóan Magyarországnak, és ez most nagyon-nagyon leegyszerűsítem, szüksége van pénzre. Igen. És pont. Innentől kezdve oda terelődött Magyarország, és ezért ez a kormányzat hihetetlenül sokat dolgozott, most ezt tegyük idézőjelbe, ezt a dolgozott kifejezést, hogy ilyen helyzetbe kerüljünk, és egy olyan helyzetben, amiben az Európai Unió egyszerűen azt mondja, hogy na eddig és ne tovább. És innentől kezdve akkor be kell állnotok a sorba. Az, hogy egyébként megosztottak vagyunk, ebbe teljesen egyetértek veled, és ez a megosztottság mindenfajta, és most ez biztonságpolitikai szempontból közelítem, mert egyébként a biztonságpolitika tényleg egyfajta ilyen ernyőként minden egyes területen valahol ott van. Azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a háborús helyzetben, amiben vagyunk, az, hogy nem tud az Európai Unió egy egységet mutatni, hogy egy vétóval adott esetben nagyon komoly intézkedéseket egyszerűen paf, így ketté tud vágni Magyarország. Ez persze, hogy zavarja Németországot, Franciaországot, mindenkit. Ezt valahogyan kezelni kell, és egyetértek abban veled, hogy ezt meg is fogja tenni az Európai Unió, mert hogy egyébként ez létérdeke. Ezt kéne egyébként szerintem a kormányzati oldalon felismerni, hogy eljutottak odáig. Most persze mehet ez a pávatánc, de igazán itt most nagyon-nagyon gyorsan, hogy Navracsics úr fogalmazott, hogy hát ha egy hét múlva, két hét múlva alá lenne írva, vagy most aláírták volna, akkor megjönne a pénz. Hát persze egyébként lehetne ezt úgy is, hogy van egyfajta kapituláció, most ezt nyilván idézőjelbe téve mondom, és azt mondják az Európai Uniónak, hogy jó, akkor innentől kezdve együttműködünk. És akkor én azt gondolom, hogy tényleg jönnének a pénzek. Addig, amíg ez nem fog megtörténni, hiába gondolják azt, hogy ennél a tárgyalóasztalnál ők valamit el tudnak érni. Szerintem nem. Szerintem közelebb vagyunk az uniós pénzekhez, mint ami akár ebből a beszélgetésből kiderül az a hallgató számára, vagy akár a kormány és a brüsszeli kommunikációból átjön. Minden érvet értve és megértve, amit elhangzott, de biztos, hogy nem érdeke Brüsszelnek, hogy teljesen a falig szorítsa a kormányt, és azon keresztül pedig Magyarországot, mint tagállamot. Tehát nyilván el fognak menni a lehető legtovább, és ez nagyon látszik az elmúlt másfél évben egy irányváltás volt e tekintetben az Európai Unióban. A renitenseket sokkal szigorúbban kezelik, mint azt megelőzően. De én veled értek annyiban egyet, hogy odáig nem fogják elnyomni szerintem, hogy egy teljesen eszköz nélküli, játékszerek nélküli kisgyerek legyen Magyarország a homokozóban, akit mindenki semmibe néz és semmibe vesz. De mikor lehet vétó szerinted egyébként? Hát én azt gondolom, hogy évvégéig valamilyen megállapodás születni fog, igen. És ugye most az ablakban van 13-14 ezer milliárd, aminek egy részét fenyegetik az elvonások. Az, ahogy leketyeg a határidő? A helyettes alapnál egy 70%-os fék van, hogyha évvégéig nem tudunk megállapodni, igen. A operatív programoknál pedig egy 7,5 milliárd eurós. Gátot építettek be. Én azt gondolom, hogy a teljes összeget nem fogjuk tudni megkapni, nem fogunk hozzáférni, de valamikor összeghez hozzá fogunk férni, mert az uniónak az nem érdeke, hogy egyszerűen a kifizetések jövőre fognak megjönni. Tehát, hogy a döntés megszületik. Én azt gondolom, hogy a megállapodás lesz, de az adminisztrációs átfutása miatt, egyébként ezt mondja mindig a Navracsics is, hogy 2-3-4 hónap kell, tehát jövő év első fele. A vétójoggal nekem az a problémám, hogy az Unióban zajlik egy gondolkodás tudomásom szerint erről, hogy hogyan lehet egyszerűbb többséghez kötni bizonyos ügyeket. Tehát nem hiszem, hogy az Orbánon keresztül akarják ezt, vagy
tudják kizárólag érvényesíteni, hanem van egy belső szabályozói elképzelés, ötlet arra, hogy... De ez annyira alapszerződést érintő kérdés. Pontosan, igen. Hogy a nagy... és hogyha az olaszok belépnek Orbán mellé, már pedig erre ugye újra lesznek komoly partnerei ebben az alap jogi vitában az Unióval. Az olaszok, talán a svédeket is emlegetik, hogy ők is beállhatnak melléjük, úgyhogy ez megint ki lesz nyitva ez a téma, de erre megoldást kell találni az Unión belül. Jó, akkor végül is ennek a körnek most az a vége, hogy simán tudja úgy kommunikálni az Orbán kormány, hogy tárgyaltunk, kemények voltunk, megállapodtunk, és jövő év elején jön a pénz. Simán. Hát ők erre játszanak most, teljesen egyértelműen erre játszanak, hogy mutatnak valamilyen kompromisszumkészséget, benyújtják, amit be kell nyújtani, úgy megszövegezve, hogy az uniós szűrőn ez még átmenjen, de maradjon valamennyi mozgástér azért itthon, hogy ezt lehessen igazítani a helyi sajátosságokhoz, és érkezzen meg a pénz, amint megjön az első eurócent, olyan szalagcímek lesznek a magyar nemzetben és az összes kormánypárti sajtóban, hogy íme. Na és érkezhetnek ez a kormányzati választás kampányára, érkezhetnek érdemben úgy pénzek, hogy annak már a felhasználása is látványos lesz. Jó, igazán én azt mondom, tehát persze, tehát hogy most arról beszélünk, hogy ez lehet a terv, de az, hogy ezt ténylegesen így végig tudják-e csinálni, ezt szerintem nem tudjuk. Tehát... Ráadásul annyira egyetértek, mert az, hogy oké, az olaszok, meg oké, a svédek. Na de hát tegyük már hozzá, hogy ha amikor arról lesz szó, egyfelől ki tudja, hogy egy olasz kormány az képes-e két hónapnál tovább regnálni, vagy mi történik náluk. Meg hogy a svédeknek, amikor az a kérdés, hogy egy olyan döntést kell meghozni az Európai Unióban, amiket köntözetlenül érinti, mert azt ne felejtsük el, hogy mi relatíve könnyen vagyunk, de az is benne van ebben az óriási nagy kalapban, hogy az oroszok, és ezt nem vagyok biztonságpolitika szakértő, de sokan mondogatják, hogy a Ukrajna után az sikerült volna olyan szépen megfogni. Nem véletlenül, hogy ugye két olyan független tagállam, a finnek is, ugye, hogy a NATO-hoz kérik a csatlakozásukat, mert a bőrükön érzik a félelmet. Tehát csak azt akarom ebből kihozni, hogyha ez a döntés kérdése, hogy az én közvetlen biztonságom, vagy éppen Orbán Viktorral együtt a vétóért kiállja, akkor nagy valószínűséggel nehéz lesz egy skandináv országnál előadni azt, hogy persze tök jó, hogy az Orbán Viktorral együtt tudunk szavazni. Szóval csak azt akarom, hogy sok víz le fog folyni még a Dunán, ahogy szokták mondani, és én is szkeptikus vagyok. Melyikőtök fogalmazott úgy, hogy írunk valamit a törvénymódosításokba, de a magyar sajátosságok? Ott volt. Azok meg nem változnak. Hát nyilván itthon ezt majd másképpen fogják kezelni. Nagyon sok víz le fog folyni, és ez azért kritikus az Orbán kormány szempontjából, mert közben viszont nincs pénz. Tehát ez a legnagyobb nyomóerő, ami most az Orbánékon van, és már hallani pletykákat, hogy alternatív finanszírozási megoldásokon gondolok, honnan lehetne pénzbe hozni távol-keletre. Na legyen ez a mézes mondat, amivel itt tartjuk a nézőinket a következő körig, mert hogy most megint jön egy pici reklám, és aztán innen folytatjuk. Harmadik rész, amelyet onnan folytatunk, hogy elhangzott itt egy szó, hogy IMF. Na ez milyen pletyka? Hát igen, hát, mint a patás ördög. Hát van egy pletyka a piacon, hogy a kormány ebben a nagy pénzinségben, amiben szenved, mert ugye nem férünk hozzá az uniós pénzekhez, a költségvetési források azok nagyjából kiapadtak. Hiába van elképesztő többletbevétel az infláció miatt a kiadási oldalon, például az energiaszámlákra ez a pénz el is csurog, tehát már most brutális a költségvetési hiány így az év első 8 hónapjában. Úgyhogy valóban pénzt kell addig is szerezni, és ugye arról beszélgettünk az előző részben, hogy az unióval tartó folyó tárgyalásoknak a végét még nem pontosan látjuk. Vannak megérzések, szerintem lesz ebből valamilyen megállapodás, mások azt gondolják, hogy egészen a falig elviszi ezt a tárgyalást az unió, de addig is pénzszűkében van a kormány, és valóban pénzt kell szereznie, és most úgy néz ki, hogy ez az egyetlen terepe ennek a devizaadóság piac, kötvénykibocsátás, Ázsia felől például, Kínát emlegetik, mint potenciális finanszírozót, vagy olyan intézményhez kell fordulni, aki Soros Györgyhöz mérhető ilyen gonosz és maga a patás ördög, ez az IMF, a valuta alap, akiket ugye 12 évvel ezelőtt elüldözött az országból a Matolcsi Orbán tandem, de hát elő tud állni egy olyan helyzet, amikor még az ördög segítségére is rászorultunk. Ez egy érdekes felvetés. Kínához kapcsolódóan szkeptikusság van bennem, tehát így az Unió kapcsán, hogy ez mennyire lehet, vagy nem lehet.
Az, hogy ez kommunikáció szempontból hogy adja el az Orbán kormányzat, tehát sok mindent láttunk így az elmúlt években, amiben, hogy mondjam, olyan feladatokat oldottak meg kommunikáció szempontból, ezt nem gondoltuk volna. Én azért vagyok ezzel is, ezzel kapcsolatban is szkeptikus egy picit, mert ténylegesen, ahogy fogalmaztál, tehát, hogy tényleg ez a vörös poszt, és ezt hogy lehetne megmagyarázni? Tehát, bocsánat, hogy így fogalmazok, ez még lehet, hogy ellenzéki oldalról is menne, hogy be tudja úgy mutatni az ellenzék, hogy ez egy érdekes ilyen 22-es csapdája, amiben pörög az Orbán kormányzat. Úgyhogy, de az biztos, ahogy én is mondtam, és ahogy beszélgettünk itt, hogy nagyon-nagyon kell Magyarországnak a pénzügyi finanszírozás, mert bajban vagyunk. És ennek, és bocsánat, a kommunikációs része, hogy ez hogy került, és hogyan jutottunk idáig, ez valahogy most már úgy kezd elsikadni. Tehát ez a hihetetlen nekem a mindennapokban, hogy arról, az osztogatásról, tehát hogy minden a háborúra van fogva, ami tényszerűen nem igaz. Tehát, hogy számtalan olyan dolog van, és egyszerűen ez úgy kialudt már. Csak ha olyanokat nézünk meg, hogy az általános élelmiszerinfláció az Európai Unióban az elmúlt egy évben 18%, vagy valami ilyesmi. Nálunk a kenyér 60%-os, a tejtermékek 70%-os inflációval. Hol vásárolsz? Hát ilyen 300%-kal találkozunk. Ja jó, hogy ez a statisztika úgy másé, de a közében ott nincs, ott sajt van. Nyilván, de hogy lehet kommunikációval sok mindent elfedni, de amikor a gyereked a Kalocsai Jóviból azzal jön haza, hogy csak fél kifli jár, most már fejenként. Megoldotta a polgármester. Tudom, hogy megoldottál. Tudod.